Egyre többen keresik az egylábas és egykezes gyakorlatokat, mert ezek fejlesztik az egyensúlyt és a szimmetriát. De vajon tényleg érdemes ezeket beépíteni az edzésprogramodba? Nézzük meg, hogy hogyan segítenek az egyoldalú gyakorlatok az erőt fejlesztésében, a koordinációban és a sérülés megelőzésben. Az egyoldalú gyakorlatok javítják az egyensúlyt és a stabilitást, és az aszimmetriák csökkentésével javítják a mozgásmintákat. Például egy féllábas deadlift vagy egy egykezes nyomás során az idegrendszernek és az izomzatnak aktívabban kell dolgoznia a stabilizáció érdekében. Ez nem csak az erőt növeli, hanem csökkenti az oldalirányú eltolódásokat és az egyensúly hiányból fakadó sérüléseknek a kockázatát. Egy egykezes vagy egy egylábas gyakorlat során a test folyamatosan korrigálja az egyensúlyát, így az idegrendszer és az izomzat egyaránt folyamatosan dolgozik a stabilizáció érdekében. Ennek eredményeképpen javul a koordináció és az izomkontroll, és csökken a sérülésveszély. Gréco kutatásai szerint az aszimmetrikus erőviszonyok kompenzációs mintákhoz vezetnek, amely hosszú távon növeli a sérüléseknek a kockázatát. Az egyoldalú gyakorlatok segítenek ezen kompenzációk csökkentésében, és hozzájárulnak egy kiegyensúlyozott izomegyensúly létrehozásához. Ezen mozgások különösen fontosak sportolók számára, hiszen a legtöbb dinamikus mozgás, legyen szó futásról, ugrásról vagy dobásról, egyoldali terheléssel történik. Az egylábas és egykezes gyakorlatok tehát funkcionálisabbá teszik az edzést, és közvetlenül javítják a teljesítményt olyan helyzetekben, ahol a testnek gyorsan és kontrolláltan kell reagálni a változó ingerekre. Ha szeretnéd megtudni, hogy milyen egyoldalú gyakorlatokra van szükséged az erőd és a mozgásminőséged javítására, jelentkezz be hozzánk egy állapotfelmérésre, amely után személyre szabottan tudunk neked programot ajánlani, hogy elkerüld az aszimmetriákból eredő problémákat. Illetve ne felejtsetek el feliratkozni az oldalra a következő tartalmakért, legközelebb találkozunk, sziasztok!